Sziasztok srácok, én Fruzsök, és azért vagyok itt, mert már újra kezdtem azt a videót, amit akartam. Úgyhogy ide dobott be, na de ezt nem nézzétek, hanem egy Toca-Vocát szeretnék, egy Toca-Voca sorozatot elindítani. Az előző videó az Robloxos volt, amit megszavaztatok, de most egy Toca-Voca lesz, mert egy lány azt írta a Strawberry Girl talán, hogy azt szeretne, úgyhogy most egy Toca-Voca lesz. És először is csináljuk meg a karaktereket, ebben a videóban csak a karaktert fogjuk elkészíteni. Jaj, és a többi részekben pedig a házat fogjuk, meg egy sorozatot fogunk csinálni. De szerintem kezdjük el. Először most csak 3 tudunk csinálni, majd az apukát keresünk egy ilyen sima karakterekből. Először szerintem csinálunk egy lányt, aki nagy lány lesz. Igen, nem kell olyan. És akkor a hajja az... lány szeretnék, igen. Haja ilyen lesz, és szőkén akarom. Szeretném. Hogy ilyen szőke legyen. Ilyen lesz. Igen. És akkor a szempillája ilyen legyen. És akkor az orra pedig ilyen. És akkor ezt is olyanra csináljuk, mint a bőrszínét. Vagy ezt nem lehet. Nem. Mindegy, akkor ilyen lesz. Vagy az arcán is csak így. Jó. Szeretnénk egyet. Én nem szeretnénk, úgyhogy így. És a szája az milyen legyen? Szerintem egy ilyen. Szeplőt szeretnék rakni rá. Vagy nem, inkább nem. Nem szeretnék. És akkor válaszok ki a ruháját. Nézzük meg a ruhákat. Ezek a... ezt választom. És akkor sapkának mi legyen? Jaj. Nem tudom. Ezt inkább nem lesz sapkája. Hajpántnak. Vegyünk fel valamit hajpántnak. Ilyet. Ezt rakom rá. Bocs, hogyha felhízom a hangsúlyt, így beszélek. Úgyhogy igen. Első karakter megvan. Na, és akkor most szerintem csináljuk meg a kis tesóját. Ő is lány lesz, akinek lesz persze. Milyen haja legyen? Azért nem akarunk őszhajat. Jó, ez lesz, és ezt is szőkébe. Szeme, az csak ilyen lehet. Orrát még át akarom festeni, ez maradhat ilyen. És milyen legyen a szemöld? Mondjuk úgy se látszik a fufrujától, és akkor milyen legyen a szája? Jó, ilyen lesz, és simai. Nem. És akkor valami kis pólócskát vegyünk fel. Nem tudom, mit vegyek. Ez szép. Neki is hajpántja lesz. Ez mekkora rá. Isten, ezt jobban is megcsináltak volna. Inkább ilyen. Ezek milyenek. Most egy ilyen kis normális családot fogok csinálni, és abban egy sorozatot. Jó, nem lesz. Ez milyen még?
Lepros a fején, vagy mi ez. Jó, nem lesz akkor, neki se szeretném szemüveget, úgyhogy ő már megvan, és szerintem most legyen. Most csináljunk egy nagy lányt megint, és akkor majd a szülőket pedig majd akkor szerintem annyi korú lesz, mint a másik, csak ő nem lesz neki kerek. Kicsit idősebb lesz, de nem annyira. De lehet, hogy még itt változtatok, hogy ő egy kicsit nagyobb lesz. És igen, így lesz akkor. És akkor neki is így barnább lesz a bőre. Vagyis nem úgy. És őt is lánynak szeretnénk csinálni. Neki ilyen lesz a haja, és neki szintén szőke lesz. Nem, neki barna lesz, mert ők így lesznek tesók. Neki barna lesz a haja. Jaj. És akkor neki is ilyen lesz. Neki viszont lesz szeplője. Szemöldökét átváltoztatom barnára. És a száját ilyen lesz. Az orrát szeretném még. Így. És így. Oké. És igen. Nem tudom, milyen ruhát adjak rá. Szerintem rá is ilyen ruhát rakok. Jó, ez oké. És ez... de jók ezek. Rakjunk rá ilyet. Nem. Ő szemüveges lesz. Így. És neki akkor így. Oké, vele is meg vagyunk, és akkor itt a 3 testvér, és többi embert majd a következő részben meg fogjuk nézni. Na de én mentem. Sziasztok!